Sziasztok, Barni vagyok, és vissza is tértem, hát nem olyan hirtelen, mint ahogy terveztem, de cserébe most zsinórba lesz több videó is, és nem ilyen hatalmas kihagyásokkal, úgyhogy vágjunk is vele, és ezek variúsos, legalábbis nekem, ti már biztosan láttatok, vagy már kapartatok is, de nekem ugyebár mindig késéssel kell csinálni, sok szerencsés sorsagy, mint hogyha lett volna már ilyen nevezetű sorsagy korábban is, de mint hogyha azon is lett volna valami nagy szerencsém, úgyhogy lássuk, mi lesz itt. Szóval ugyebár az kellene, hogy itt szerencsés számokat kapirgálunk, és akkor bejelölgetjük, csak ahogy elnéztem, nagyon-nagyon közel vannak az ellenőrző betűk, úgyhogy óvatosan kell kaparni ahhoz, hogy ne kaparjunk bele. 23, 46, hol vagy? Itt vagy. Aztán 08. Egyébként tök szép dizájnosnak tűnnek ezek a sorsjegyek, de nem is tudom, olyan kis egyszerű attól függetlenül. De hogyha nyerünk rajta, akkor nem haragszom. 35. Kicsit nehéz mondjuk megtalálgatni, hogy mi hol van. Hol a 35-ös például? Van olyan, hogy nincsen? Mert minthogyha olyan is lenne, hogy nincs. Ami elég béna egyébként, mert itt végigkeresem a világomat, és azt hiszem, hogy van. És tényleg van, csak vak vagyok. 39. 22. 01. Akkor talán csak nem olyan bénácska, hogy létezik olyan, hogy nincsen az adott szám. 24. Már sok helyen van 2, de még 3 sincsen sehol. Pedig 4 kellene, és ide meg adja az üresekbe is ráadásul, ahol egyáltalán nem kell. 16. Persze, akkor kell, hogyha pont itt jön zsinórba 3, akkor 19-es kellene. Jó, hát zsinórban 4 jött, betoljak. Van nyereményünk. Az jó kezdés. Lássuk, hogy tudunk-e valamit még hozzá kaparni. Mondjuk itt, hogyha jönne egy 14-es, akkor már 2 nyereményünk lenne. Ez 42. Akkor már 28 is jó. 33, ide egyáltalán nem kellett volna. 26. Ami pedig, hát nem éppen kellett ide, de mindegy, van nyereményünk, lássuk, hogy mennyi a nyeremény. 2000 forint, nem is alapnyeremény, úgyhogy már nem vagyok mínuszban a videóval, ami tök szuper. Úgyhogy az a kérdés, hogy esetleg meg többszörözi-e ezt a valamit. De sajnos csak egyszer 2000 forint, de hát az is tök jó, és akkor még bónuszjáték. Kellene egy valamit, mihez aranyrudacskát találni, de az nem találtunk, hogy 2000 forintunk van, úgy látszik, hogy az X betű tartozik hozzá. Ja, szuper. Akkor még valamit nyerjünk ezen is, és akkor minden oké. Egyébként 24-es volt az előzőnek a sorszáma, meg 38-as. Akkor hát 42. Így egész jó sorsegynek is tartom már egyből, hogy nem jövök ki mínuszba. Úgyhogy majd később is próbálkozunk vele. De a következő videó ezt elárulom, hogy kaszinó kaparás lesz, mert olyan nagyon régen kapartam a kaszinót. Úgyhogy jó lenne már kaszinóval nyerni megint valami szépet. Amire már ugye volt példa. 04. Hol vagy? Azt itt láttam. Itt van. 37. Itt van. Mi ez? 55. Jó magas szám. Előbb nem is voltak ilyenek. 03. 46-os. Hol vagy? Ja, kicsit nehézkes megtalálni. 34. De legalább egy kicsit tovább tart, és nem az van, hogy egyből tudod, hogy hoppá, nem nyert.
45. 09. Mi? Több is van. Lehet, hogy az előző is. Van még valahol nyereményem? Na, ezt meg kell nézni. Majd videón kívül megnézem. Most éppen véletlenül itt van egymás mellett 2 is. Itt 22-esben is van 2. Milyen Isten ez? Na jó van. Akkor mégis béna a sors, mert ez hogy jön? Na jó, annyira nem béna. De elég érdekes, na. Kicsit összezavaró. 51. Ebből csak egyet látok. Mondjuk hát figyelj, a izébe is, a fáraó kincsébe is több helyen is lehet találni. De igaz, a több piramisba. Fú, de rég kapartam már azt is, lehet, hogy valamikor vissza kéne térni hozzá, nosztalgiázni egy kicsit. 39, úgy látom, hogy itt nincsen nyereményünk. Akkor ez sajnos pénz, és nem aranyrudacska, úgyhogy ezen úgy látszik, hogy nincsen minden, azért lekaparom az ellenőrző betűket, meg úgy látszik, hogy ezen a sorsegyen tényleg szükség is van rá, hogy ellenőrizd le AB, mert hát úgy látszik, hogy van olyan, hogy nem veszed észre, hogy több is van az adott számból. Ezt meg majd megnézem videón kívül, mert nem akarom most untatni veletek, titeket. Úgyhogy, na, figyeljetek, 2000 forint vissza is jött, minimum, aztán majd lehet, hogy találok valami mást is, de már valószínűleg az X-ből ti már tudjátok, hogy az mekkora nyeremény. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és a következő videóban kaszinóval fogok visszatérni. Legyen szerencsénk, hello, sziasztok!